Az eredmény tekintve ugyanúgy alakult a mérkőzés, mint az előző, viszont egy csapatnyi szurkoló másképp gondolta a meccset, és több percre félbe szakadt a mérkőzés, amelynek felvételét látva jó hír az igazi szurkolóknak, minden bizonnyal eljárás indít a Fejér megyei rendőrkapitányság. Zöld jelzést kapott, tehát elindulhatott mindenki az idei NB1-ben. Gyalogosan és más eszközökkel is útra keltek a szurkolók. Volt olyan, aki a tavaszi fordulóból maradt még a Sóstói stadionban a nagy eső ellenére. 1500-an elindultak Újpestről kedvenceikkel, míg szemben alig néhány százan lelkesedtek. Pedig örülhettek volna, hiszen a piros-kékmezes fehérváriaktól csordás került elég jó helyre, de Vancák jókor lépett közbe. Volt egy kiállítás, de ez csak vicc, nem volt viszont vicc, amit a 15. percben az Újpest művelt. Egy tip-top akció végén erős, akinek nem csak a neve, hanem a lövése is az irgalmatlan nagy gólt rúgott. A lilák csupaszív kapitánya kegyetlenül eltalálta a labdát, Sebők iparkodott, de hiába. Juhár kis hián végzetes módon fejelte hátba Vancákot, de Vlaszák résen volt fehérvári kontra lila hősökkel. Aztán Kriston Titi milyen furcsa piros-kék mezben ravaszkodott, próbálkozott, de Vlaszák nem volt ehhez partner. A kezdőkör két kopasz embere közül Hanacsek és Szabó az utóbbi kiválóan indította magasföldit, ő pedig Juhár mellett betalált, egyenlő lett az állás. Az igazság az, hogy Vlaszák csak a gravitáció miatt dőlt el, dicséret magasföldinek, 30. perc 1-1. Ami viszont az ezt követő 16 másodpercben történt, azt nem könnyű elmondani, látni kell. Borzalmas lila nyomás, önfeláldozó vetődések, bombaerős lövések és a végén a csattanó. Egy fejes Simek Péter részéről majd hozzákerült a labda, brutális löket, amely szinte ízekre robbantotta a kaput, itt a Vidinek kaput. Még szerencse, hogy Simek a rosszabbik lábával találta el a labdát, gól lett, de micsoda, fél időben bajban a Vidi. Meglátásom szerint a Szabó Tibi nagyon a vonal mellé szorult, és ő lenne talán igazán az, aki tudná mozgatni a csapatot. Kéne kicsit beljebb hoznám, és az egy kicsit lehet, hogy tudná mozgatni, mondom, az előlévő kétéket. Az 53. percben Szalai nem véletlenül a földre került, de nem lett 11-es. Lett viszont büntető a nézőtéren, az újpesti és fehérvári férfiak terhelték egymást pofonokkal, rúgásokkal. Elindult tehát ott is a szezon. Vissza a pályára, a végén Vlaszák röpült még egyet és látványosat, egy harmad gyönge fehérvári támadás végén, nem lett belőle semmi sem, bár nem látható, a betegeskedő táblán nyitó meccsét idegenben nyerte meg az Újpest. Ilyen mérkőzések általában momentumokon dőlnek el, és most ez a momentum az Újpesté volt. Én azt hiszem, hogy még több csapat itt meg fog azért szenvedni, úgyhogy ezért különösen értéke számunkra az UEFA Kupa mérkőzés előtt, hogy ezt a mérkőzést megnyertük. Apropó UEFA Kupa, a lila csapat ellenfele a nemzetközi sorozatban a svájci Servette együttes, az ő másodedzőjük, aki kint volt az összecsapáson, az Újpest szervezettségét dicsérte. A nagy küzdeni akarást és a farkas erős középpályás kettős munkáját emelte ki. Reméljük, a svájciak kellően megrettentek attól, hogy milyen jó focisták játszanak az Újpest FC-ben.